Józsit közel 40 éve ismerjük egymást. Az első Magyarországon megjelent cigány újság szerkesztőségében ismertük meg egymást, és én azóta a műveit, a munkásságát napirenden tartom a szívemben, a lelkemben, a barátságoddal együtt. Egyszer majd mi is megerősödünk, mint a jegenyék. Egyenes tartással a jövőnek, és nem hajlunk meg viharnak sem romboló szeleknek. Egyszer majd mi is hajlíthatatlan gerinccel együtt leszünk sokan, mint a jegenyék. Erősek és nagyok, dicsérni fognak az angyalok. Egyszer majd mi is odaállunk, mint a jegenyék, hatalmas erővel, és nem dönt el könnyű ígéret, hazug szó, sem álnok dicséret. Fenyőfámon nem volt csecsebecse, sem alatta encsem-bencsem ajándék. Az én fenyőfámon üres tekintet csüngött, s rajta sok-sok emlék, mely szótlanul fecsek, s nekem oly becses. Alma csüngött a fán, diót akasztott rá apám, anyám is tett, vett és boldogan nevetett. Az én fenyőfám égig ért, alatta csend, és vágy lapult, jobbá semmi sem alakult, fenyőfámnak lombja húlt. Még egyet, jó? De ez egy kicsit vidámabb lesz. Csaje! Letépem rólad a ruhát, és nem érdekel a dumád, hogy szégyenlős vagy, meg ez, meg az, én sem vagyok már ugyanaz. Minek a hiszti meg a panasz? Mindkettőknek szép volt a tavasz. Hát akkor a tél is legyen szép, noha tudjuk, hogy mit fizet. Ha nincs jó bor, hát ígyunk vizet. Úgy jó, ahogy van, ahogy nincs. Nekem te vagy az egyetlen kincs. Most már vesd le gyorsan a ruhát, majd veszek neked sejmet, puhát. Karácsonyra egy meleg dunnát, csaje, kérlek, vesd le a ruhát.